Marék Veronika, Boribon kirándul. Anni Panni, mi van ott fenn a hegy tetején? Egy furcsa szikla. Szeretném látni azt a sziklát. Felmehetünk, csak előbb telerakom a hátizsákot. Sűrű erdőn át vezetett az út. Hol vagytok, mókusok? Rikkantott a Boribon. Pszt! Ha kiabálsz, mind elbújik ilyettében. Csobogó patakálta útjukat. Anni Panni, nem tudunk tovább menni! Dehogy nem, keresünk egy átjárót, nagy, lapos köveket. Itt átmehetünk, mondta Anni Panni. Gyere utánam, Boribon, csak arra vigyázz, nehogy billegjen a lábad alatt a kő. Sokáig megyünk még, szuszogott Boribon. Éhes vagyok, szomjas vagyok, fáradt vagyok. Gyere szépen, ha felérünk a csúcsra, megpihenünk. Jaj, Anni Panni, forduljunk vissza, én még kicsi vagyok, nem tudok oda felmászni. Dehogy is nem, figyeld, én hogy csinálom. Egyszer csak felértek a hegy tetejére a furcsa sziklához. Nézd, Boribon, az ott lent a mi házunk. Na hát, milyen picike lett. Most pihenünk egyet, szólt Anni Panni. Eszünk és iszunk. Mennyi minden volt a hátizsákban. Mindketten jól laktak, aztán elindultak hazafelé. Lefelé sokkal könnyebb lesz. Szaladj, te is, kiáltotta Boribon, és futni kezdett. Vigyázz, el ne ess! Puff! Boribon elesett. Jaj, te szegény, megütötted magad? Fáj a térdem, nyöszörgött a mackó. Megtisztítom a sebet és leragasztom. Akkor most hogyan megyek haza? Nagyon fáj. Majd csak kitalálunk valamit. Azt találták ki, hogy Boribon vitte a hátizsákot, Anni Panni vitte Boribont, és lassan ballagtak hazafelé. Anni Panni hamar elfáradt. Csendben üldögéltek egy fatörzsön. Oda néz, suttogta Anni Panni. Előbukkant egy mókus, és végigszaladt az ágakon. Boribon talált egy szál harangvirágot, meg egy botot. A virágot Anni Panninak adta, ő meg ügyesen hazabicegett a bottal. Nézd, Boribon, ott jártunk a hegy tetején. Látom a sziklámat. Milyen picike lett. Jó estét, hegy. Máskor is meglátogatunk. Itt a vége. Fuss el vélet.